Mester Béla vagyok, mosógépszerelő. De azt én is tudom, hogy a fogszívasodás Magyarországon népbetegség. De a fogszívasodás megelőzhető az újban. Colgate szálápolóval, rendszeres használatával megoldódnak egy életre fog problémái és a fogtechnikusai anyagi gondjai. Colgate vagyok, átlagember, és az új Colgate szájápolót használtam. A fogorvosom nagy megelégedésére nincs egy lyukasfogam se. Már csak a rágásokom nehézségeket, de erre itt a Pentő 2005. És a rágástöbbet nem okoz problémát. A lég, az éltető levegő elhagyja testem. A nyomásba a gatyám majd belerecsen. Kolosszális hanghatás, a bűz meg a ráadás. De jaj, ott alul mit érzek? Ennyitől biztos nem véltek. A konzekvenciát levontam, hogy már megint befostam. Kény, seggemet nyomja az ülőke fája, de én csak ülök a megváltást váza. Érzem a kínt, takad a belem, de nem jön ki a kurva székletem. Valahol megrekedt, én azt jól tudom, segítségképpen magamat gyomrozom. Nyögök és nyomok, könnyen kicsordul, és hál' Istennek végre megindul. Feszíti a seggem, vastag és kemény, de számára már nincsen semmilyen remény. Midőn aláhull, s a kagylóba ragadna, lehúzom őt, ki halálom akarta. Mester Béla vagyok, mosógépszerelő. De tudod milyen az, amikor az embert zavarja a szomszéd kutyája? Előfordult már önnel is, hogy a szomszéd kutyája összeszarta a szép zöld zepét, vagy összetaposta friss veteményét, vagy csaholásával zavarta az önnyugalmát. Ennek mától vége, ugyanis itt az új Nonix, és egy csapásra megoldódnak problémái.